Még tombolt a kánikula, amikor a közelmúltban a Megatech kupát rendezték a Földi Imre sportcsarnokban. Az ütésekre, rúgásokra és küzdősportra éhes közönség hatalmas csatákat láthatott a szorítóban, szerencsére több tatabányai sikerrel. Ez volt a 7. gála, ahol zúgott a vastaps, ahol nemzetközi mérkőzéseket láthattak az érdeklődők, és ahol K1 és thai-box szabályrendszer szerint küzdöttek a ringbe lépők. A szorítóban összesen 17 pár küzdött meg egymással, köztük a tatabányai Megatech SE versenyzői, Bányász Adrián, magyar szövetségi kapitány és vezetőedző tanítványai. A Megatech SE győztes versenyzői Kinhefner Dávid, Horváth János, Dancs Nikoletta, Némedi János, Budai Rihárd, Tóth Sándor, Herceg Alex Valentin, András Péter és Busai Gergely. Nagyon jól sikerült, teltházzal, nagyon jó hangulattal, fantasztikus küzdelmekkel, fantasztikus közönséggel, és hát ugye rengeteg tatabányai győzelemmel. Nálunk van úgynevezett klincselés, ami az összekapaszkodásból való küzdelmet jelenti, ahonnan ugye könyökütések, térdrugások és földrevitelek, leforgatások vannak, illetve nálunk ugye engedélyezett fogásból megtartva a térdrugás fejre, és mellette a könyökütés is. Tatabányai győzelmeket említettél sokat, ezekről is mesélj kérlek. Idén 14 megatekes tatabányai fiatalember lépett ringbe, ebből 9 hagyta egy győztesen a szorítót. Volt már jobb arány is, de nem is panaszkodhatom, mert azért ez igenis szép eredmény, és nagyon büszke vagyok rájuk, és büszke vagyok a csapatomra. Nem tudok végigmenni minden mérkőzésen, de mindenképpen ki kell emelnem a nemzetközi mérkőzéseket. Tehát ugye bunyóztunk egy csecsen fiatalember ellen juniorba, az a mérkőzés sajnos elment. Viszont egy orosz fiatalembert sikerült pontozással, még ha extra menetbe is legyőzni András Petinek K1 szabályrendszerben. A főmérkőzésen pedig egy szlovák úriembert, egy régi motorost, akit egyébként váratlanul hoztak ide, tehát volt egy lekötött mérkőzése Busai Gerinek, és a szlovákok kicsit zsiványkodva meg akarták veretni Busai Gergelyt, és úgymond szabályellenesen idehoztak egy másik úriembert, akivel ugye meg akarták veretni Gergőt, de hát a Gergőt nem érdekelte különösebben, és fogta, és a 3. menetben be is fejezte a mérkőzést. Az este egyik tatabányai győztese Dancs Nikoletta volt. A fiatal lánya karatéról váltott erre a sportra. Azt mondja, ezt sokkal jobban szereti. Nagyon jól éreztem magam, és nagyon jó volt az ellenfél is, nagyon sokat kellett erre készülni, és neki is gratulálni szeretnék, mert nagyon ügyes volt, és oda tette magát ő is. Mennyire régóta foglalkozol ezzel a sporttal? Hányszor álltál már ilyen versenyhelyzetben egyébként? Versenyezni még sose voltam. 2008-ban kezdtem el a thai-boxot télen, de ez volt az első ilyen meccsem, pedig csak edzésekre jártam. Miért éppen a thai-boxot? Szeretem a küzdősportokat, előtte karatéztam, de az annyira nem tetszett, úgyhogy inkább átjöttem thai-boxolni. Körülbelül mennyit edzel így egy héten vagy egy verseny előtt? Hát így verseny előtt heti 5-öt edzettem, de amúgy 3-at szoktam. Mennyire fáradtál? Nagyon elfáradtam. Nagyon kiveszi az energiáját az embernek. Vele nagyon elégedett vagyok egyébként, pont azért, mert élete első mérkőzése volt, ahhoz képest nagyon jól meg is oldotta, és igazából ő felnőtt hölgyel bunyózott, mert a Niki még fiatalkorú, pont ezért volt rajtuk védőfelszerelés, ugye sípcsontvédő fejvédő. Úgy gondolom, hogy ahhoz képest, hogy első mérkőzése volt, rettentően higgadtan, nagyon lelkesen és nagyon technikásan megoldotta ezt a küzdelmet, nem is ment végig. Az első menetben sajnos a ellenfele nagyon bekezdett, ezért valószínűleg el is ment az első menet. A másodikban már jobban próbáltam ezt a erőfélényt kiegyenlíteni, és valószínűleg, hogy sikerült is, mert a második és a 3. menetben már ezt úgy éreztem, hogy el is vittem, úgyhogy valószínűleg azért lett enyém a meccs, mert másodikban és a 3. jobb voltam. Májusban volt 7 éve, hogy elkezdtem a Bányász Adriánnál az edzéseket. Én előtte nem sportoltam, sajnos nem volt rá módom, úgyhogy 7 éve kezdtem én ezt foglalkozni, és csak hobbi szinten. És hát nagyon megszerettem ezt a sportot, edzőimet, a sporttársaimat, és tulajdonképpen azért maradtam ennél a sportnál, mert egy igazi jó kollektívát ismertem meg. Voltak már korábban is ilyen sikereid, vagy most kezdesz úgy belejönni a versenyzésbe? Hát 5 évvel ezelőtt sikerült az első mérkőzésemet a Harcosok Klubja versenysorozatban elkezdeni, és hát évente 2 mérkőzésre vállalkozom, már a munka mellett felkészülni és Komáromból bejárni nem olyan kis
energiát igényel. Tulajdonképpen így tudok készülni, évente 2 meccs. Ez volt a 10., és hát büszke vagyok rá, mert ebből a 10-ből 9-et sikeresen vettem. Nem gondolná az ember, de szellemileg ugyanolyan kimerítő ez a sport, mert olyan technikai kombinációk vannak, és ugye reagál az ellenfélre, hogy ez csak azt tudja, aki igazából gyakorolja ezt a sportot, hogy itt is ott kell lenni, mert a technikát nem elég jól megütni, hogy úgy mondjam, el is kell adni, hogy az ellenfél azt betaláljunk vele. Ilyenkor van izgalom a meccs előtt, vagy így kiürül a fejetek, és csak magatokra, meg a versenyre koncentráltok? Hát izgalom van, azt hazudik, aki azt állítja, hogy nem izgul. Én is izgulok. Isten igazából, mivel nekem nagyon sok vesztenivalóm nincsen, 43 évesen, ezért annyira nem izgulok, mert nekem már ez is nagy eredmény, hogy egyáltalán kicsit megmozgathatom a kezeimet. Nekem ő azért az egyik kedvencem, mert a Jani 43 éves. Tehát egy pár éve elkezdett jönni edzésre, és annyira élvezte ezt a munkát, hogy ő kitalálta magának, közel 40 éves, hogy ő versenyző lesz. Hát először mosolyogtam, elkezdtem vele foglalkozni, és az lett a vége, hogy a Jani most már azt hiszem, hogy 9. vagy a 10. meccsét abszolválta. Tehát igazából le a kalappal előtte. Igen, van is egy sztorim ezzel kapcsolatban. 2 mérkőzéssel ezelőtt a bemelegítésnél ott kiabált, hogy én vagyok a jövő, tehát róla csak ennyit kell mondani. Nálunk megtalálható a gyermekcsoport 6-től 14-15-16 éves korig, illetve a felnőttek, ahol ugye hobbisták és versenyzők egyaránt űzik az ipart, mellette öreg fiúk vannak hölgyeknek is külön edzések, és hát igazából mit mondjak a csapatról, szerintem elég annyit mondanom, hogy egy nagy család. Egy kicsit, ha bővebben mesélnél erről a nagy családról, hogy talál valaki ide, és hogy marad itt, miért marad itt nálatok valaki? Azt gondolom, hogy ez, hogy egy család, ez már jelent valamit. Azt hallottam, hogy nagyon jó az edző, ezt másítottam egyébként régen is. Következő a helyzet. Ugye én úgy gondolom, és mások is osztják ezt a véleményt, hogy mindegy, hogy mit sportol a gyerek, sportoljon. Tehát nekem is teljesen mindegy, hogy elmegy ő, és ezt is elmondtam már többször, hogy focizni, úszni, karatézni, thai-boxozni, teljesen mindegy, hogy hova megy. Az a lényeg, hogy mozogjon. És utána úgyis a közel fogja megfogni a gyereket, illetve a szülőt, meg az edzőt. Tehát sokszor nem is stílust választanak a gyerekek, hanem edzőt, én pedig megpróbálok megfelelni a szülőnek is, és a gyerekeknek is. Hogyan tudsz leginkább megfelelni? Mi az, amit csak itt nálatok kaphatnak a gyerekek? Nem tudok ilyet mondani, és ez már tényleg ez már nagyon fényezés lenne. Úgy gondolom, hogy egy egységes csapat, tehát itt már a gyerekek is összekovácsolódnak egy egységes csapat és egy kisebb család, de az évek folyamán a felnőttek között is és a gyerekek között is azért volt, aki kilógott a sorból. Nem szeretnék belemenni, hogy hogyan. Ha én azt látom, hogy valami bomlasztólag hat, ami negatívan hat a morálra, én azt megoldom, kezelem, ha nem tudom kezelni, akkor eltávolítom. Úgy néz ki, hogy eddig bejött, tehát tényleg sokan vagyunk, sokan űzik ezt a sportot, sokan vannak nálunk, és úgy gondolom, hogy elégedettek, és a szülők is szeretettel hozzák ide a gyereket. Tökéletesség nem létezik, de mindig arra kell törekednünk. Ezt vallja a szövetségi kapitány. Véleménye szerint, ha valakinek van 2 keze, 2 lába, és helyén van a szíve és az esze, akkor a szorítóban a határ a csillagos ég. Van olyan versenyzője, aki apró gyerkőcként kezdte, már a sok-sok munkával már a válogatott keret tagja. Annak a válogatott keretnek, melynek frissen megválasztott szövetségi kapitánya éppen Bányász Adrián. Igazából nekem az a titkom, hogy én nagyon sok Bruce Lee könyvet olvastam gyerekkoromban, nem a hülyeséget félretéve tényleg. Igen, nyár elején neveztek ki a magyar válogatottnak a szövetségi kapitányává, tehát igazából igen, edzőként ez a csúcs, de én ezt nem dicséretnek élem meg, inkább tehernek és feladatnak. Tehát próbálok megfelelni. Én meg az igazság bajnoka vagyok, és én soha nem fogom azt a hibát elkövetni, hogy az enyémek és csak az enyémek. Nem, meg kell felelni, el kell érni azt a szintet, szépen be kell kerülni a válogatottba, és abba a súlycsoportba ki kell vívni azt a pozíciót, hogy igenis ő legyen az utazó egy esetleges világversenyre. Egyébként itt volt augusztus 20-21-én ebben a teremben állunk a Megateknél a magyar válogatottnak az edzőtábora. Az egész ország területéről jöttek, és nagyon jó munkát végeztünk. Október 22 és 29-én Splitbe, Horvátországban lesz a IFMA Európa-bajnokság, Muay Thaiba. Nagyon nehéz dolgunk lesz, hogyha a tájokat nem számítjuk, akkor erősebb egy EB, mint a VB, de úgy néz ki, hogy azért a magyar válogatottban a kapásból teljesen jogosan 2 tatabányai fiatalember is benn van. Ha azt mondom, hogy a következő 5 éves terved, akkor erre mi a válasz?
Én amit 5 éve mondtam, csinálom a dolgom, teszem a dolgom, nevelem a gyerekeket, nevelem a versenyzőket, megfelelek a hobbistáknak, és hát remélem, hogy előbb-utóbb jobb körülmények között tudjuk folytatni a munkát, és még komolyabb szinten. Idén-nyáron ünnepélyes keretek között adták át az új atlétikai munkacsarnokot. Azóta arra vártunk, hogy ne csak az ünnepi pillanatokban, hanem a munkás hétköznapokon is megmutathassuk az öltözőkkel is ellátott 600 négyzetméteres, 33 méter hosszú, rekordtán burkolatú, acélszerkezetű csarnokot. Az időjárás előrejelzésbe jött, a tervünk egyelőre sajnos nem. Az eső esett nem is kicsit a tervezett időpontban, egészen odáig, amíg Salamon Zoltán vezető edző elé nem léptünk. Abban a pillanatban kisütött a nap, így a magasugró csarnokot most sem tudjuk megmutatni hétköznapi formájában, de az elmúlt hetek eredményeiről mindenképpen érdemes volt beszélni. Túl vagyunk az egyéni pályabajnokságokon, ifjúsági, junior, felnőtt országos bajnokságokon, most jönnek a csapatbajnokságok, a felnőtt serdülő csapatbajnokság, utána pedig az országos összetett bajnokságok, ifjúság és a serdülő korosztálynak. Mire lehetünk a legbüszkébbek, mely eredményekre, ha így fejből tudod? Hát nagyon sok bajnoki címet szereztünk, de ezek között is úgy gondolom, hogy kimagasló az ifjúsági világversenyen, Európa-bajnokságon elért helyezéseink, illetve a junior világbajnokságon elért Smölk Szavér eredménye. Szeretném azért nevesíteni a gyerekeket. Az atlétáink közül Sárosi Bálint az ifjúsági Európa-bajnokságon 8. helyezést szerezte meg. 10 km gyaloglásban nagyon büszkék voltunk rá, mert ez nagyon komoly teljesítmény. Rajta kívül még Smölc Mirtil és Alvon András voltak az Európa-bajnokságon, ők is helytálltak. Tehát ők még a korosztályok fiataljai közé tartoznak, úgy majd jövőre reméljük a IFI VB-n, mert akkor lesz a legnagyobb ilyen seregszemléje ennek a korosztálynak, az ifjúsági világbajnokságon még ügyesebbek lesznek. Aztán a junior világbajnokságon Lengyelországban a Szavér vágta ki nagyon a rezet, ő világbajnoki 6. helyezést szerzett, ebben a sportágban világbajnokságon a legjobb 8 közé kerülni, illetve 6. lenni, nagyon komoly teljesítmény. A nyár két fiatalnak, Smölck Szavérnak és Mirtilnek kimagaslóan sikerült. Mindketten gerelyhajítók és mindketten bizonyítottak a nemzetközi porondon is a nyáron. Sok jó élmény fűződik a nyaramhoz, például a junior világbajnokság, ahol 6. helyezést értem el. Az országos bajnokságon is 5. helyezett lettem. Hát igazából az a VB volt a legfontosabb verseny, ami úgy történt velem a nyáron is megmaradt. Milyen élmény ez neked? Ez volt az első világbajnokságod? Nem, vagyis igen, az első világbajnokságon volt, de több világversenyen voltam már a pályafutásommal. Mesélj, hogy lettél atléta? Hát ez úgy kezdődött, hogy én egy sportiskolába kezdtem, Salamon Zoltán tanár úr volt a tesi tanárom 8 éven keresztül, és ő vezetett úgymond el ide az atlétikáig. És hát úgy az általános iskola vége felé jött hozzám az edzőm, Scheffer Tamás, és azóta én vele dolgozok, már lassan 7 éve. Ez a te sportágad? Úgy gondolod, hogy akkor itt és akkor orral előre tovább, akár nem csak korosztályos, hanem felnőtt világversenyek, aztán majd esetleg egy olimpia? Igen, ez mindenképpen egy cél, hogy az olimpián részt vegyek, és nagyon sokat fogunk érte dolgozni, hogy ez valóra is válhasson. Van egy ifjúsági olimpiai 3. helyem, van egy junior Európa bajnokság, ahol 17. lettem, van egy világbajnokság, ami idén volt, ott 6. lettem, és úgy igazából ezek a nevesebb versenyek voltak. Milyen eredmények kellenek ehhez? Hol tartunk utánpótlás szinten a te sportágadban, most a világban? Hát az utánpótlás szinten bőven 80 méter fölött tartunk, úgymond én még nem, de már sokan igen. Ez most a világbajnokságon is látszott, hogy eléggé tehetséges emberek vannak, úgymond. Ez a 6. hely, ez mindenképpen nagyon dicséretes. 24. eredménnyel ment ki, tehát ez nem volt mindenképp elvárható. 5 méter javított az egyéni csúcsán, kis ilyen megjavította a magyar rekordot, úgyhogy ez volt a nyár legnagyobb sikere. De sokra értékelem Mirti teljesítményét is. Az ifi korosztály az 2 évfolyamból áll, ő most a fiatalaphoz tartozik, tehát a 2000-esekhez. Jövőre lesz az idősebb ifi, és így a
utolsó ifjúsági világbajnokságon, mert jövőre rendezik az utolsót, Kenyában jó esélyekkel állhat rajthoz. Gondoltad volna ezt mondjuk pár hónappal ezelőtt, amikor még csak úgy készültetek a versenyre, hogy ilyen eredmény kijöhet a fiatalokból? Hát Xaviernak deklarált cél volt a 74-75 méter, az, hogy mire lesz elég, ezt soha nem lehet tudni utánpótláskorban, mert hogy mit dob az indiai dobó, vagy megjelenik egy granadai, ahol eddig nem is volt gerelyhajtás, hát arra senki nem számított. Tehát amit terveztem teljesítményre, azt maximálisan hozta. 2 év elég lett volna az első helyre, az eredmény most a 6-ra volt elég. Hogyan tovább, mik az elvárások akár ővelük szemben a folytatásban, vagy a többiekkel, hiszen nem csak ők ketten dobnak gerelyt Tatabányán? Igen, a jövő év az elég eseménydús lehet. Xaviernak lesz az első éves utánpótláskorú lesz, tehát 20-tól 22 éves korig. Jövőre lesz Lengyelországban az Európa-bajnokság, ott ő szinte biztos résztvevő. Mirtilnek lesz, ahogy említettem előbb, Kenyába az U18-as világbajnokság, oda a csoportból Misák Dominika is esélyes, és jövőre lesz Győrbe az egyik a média számára talán legfontosabb magyar atlétikai verseny, az európai ifjúsági játékok, amit Győrbe rendeznek, ott pedig szintén Misák Dominikának van esélye az indulásra. Ezek a külföldi tervek, a nemzetközi versenyek, és hát szeretnénk minél több érmet, aranyérmet a magyar korosztályos bajnokságból elhozni. Erre mi esélyük van a tatabányi fiataloknak? Ugye előre nem lehet inni a medve bőrére, de nagyon jó esélyük van. Mirtil 15. lett az ifjúsági Európa-bajnokságon. A fiatal lány csalódott, hiszen jobbat várt magától. 15. lettem, és hát az egyéni csúcsomat szerettem volna megdobni, és azzal döntőbe kerültem volna. Az mennyi? 48 méter. Mennyivel maradtál le, vagy milyen érzések voltak benned? Mindent kiadtál magadból, és úgy sikerült, vagy maradt is benned valami? Milyen érzésed volt rögtön utána? Hát maradt bennem még 2 méter, sőt több is, csak hát ez a 2 méter az, ami kellett volna még. Így. Hogyan tovább? Most gondolom, hogy már a főversenyeken túl vagytok. Mivel folytatódik a munka? Hát most lesz majd még egy utolsó versenyünk szeptember végén, és utána elkezdünk alapozni, és akkor majd februárban lesz az első verseny, és onnantól csak áprilisban kezdődnek így a versenyek, és akkor, hogy arra készülünk, már az ifjúsági VB-re szeretnék kijutni. Mit vársz magadtól a folytatásban? Mi az, amivel akár tavasszal már elégedetlennél, vagy még akár az előtted álló szeptemberi versenyen? Hát az én célom az 50 méter, azt szeretném elsődlegesen megdobni, és így utána így mindig javítani. Van-e ideális gerelyhajító jelölt gyermek? Hát egy megfelelő kar, egyszerűen megfelelő kar kell hozzá, de egyébként termetben hatalmas a szórás. Julius Jégo, aki tavaly a VB-t nyerte, 172 cm magas, tehát valóban nem egy óriás. Egy norvég 90 méteres dobó, az 2 méter 1 centi. Tehát körülbelül ez a szórás, és ezen belül aztán minden előfordulhat. Vékony, hát mondjuk nem cérnavékonyat gondolok, de egy inas szikár típus, mint aki most nyert a Thomas Röhler az olimpiát, úgy néz ki, mint egy gátfutó, vagy vannak izmos dobók is. Tehát meg kell találni mindenkinél azt a személyes technikát, ami ott célhoz vezető. Nem csak a versenyzős gyerekekre szoktál te nagyon büszke lenni, hanem azokra is, akik igazából hobbisták és hobbi atléták, mert hogy belőlük tudtok majd nagyon jó versenyzőket nevelni. Hát nem igazából hobbistának hívjuk őket, hanem a Sport 21-es fiatal korcsoportnak, így van. Sok ígéretes tehetség van közöttük, nagyon bízunk benne, hogy lesz közöttük majd több. Smölk, Xavier, Luterán Petra, Hoffer Kriszti, úgyhogy úgy érzem, hogy megvan az utánpótlás bázis, akikre későbbiek során ugyanilyen büszkék lehetünk majd. Egyelőre még kint dolgozunk, mert 2 szabadtéri magyar bajnokság van, az atlétika az elsősorban szabadtéri sportág, ezt a csarnokot akkor fogjuk igazából használni, nem az időjárás miatt nem tudunk kint dolgozni. Mit várhatunk a következő hetekben? Kinek szurkolhatunk, mi lesz a munka? Hát, ahogy említettem, most a hétvégén lesz a felnőtt és a serdülők országos csapatbajnoksága. Nagyon erős csapattal vehetünk részt, a felnőtteknél az Arak csapatával együtt alkotjuk a úgynevezett Pannon Duo csapatát. Ez egy nagyon erős csapat, tavaly 6. helyen végeztünk az országos csapatbajnokságon, bízom benne, hogy idén is oda tudunk kerülni. A serdülőkkel tavaly 3. helyen végeztünk, az volt a bizony, a Salomon Addis féle társaság, Tégi Benné, Ágy Zsolték, ők már
feljebb korosztályban dolgoznak, de úgy érzem, hogy ott is az első 6-8 közé be tudunk kerülni. Jó csapatunk van, sok ügyes kis versenyzővel, serdülő lányoknál is, serdülő fiúknál is, úgyhogy jó eredményeket várunk. Aztán azt követően 2 hét múlva lesz a serdülők országos összetett bajnoksága, tehát rá egy hétre kerül megrendezni a serdülők országos összetett bajnoksága, ott nagyon erős csapata lesz a fiúknak is, lányoknak is, bizakodóak vagyunk, úgyhogy belehúzunk. Múlt heti adásunkban a férfi kézilabda csapat felkészüléséről számoltunk be. Most folytatva a sort a nőkkel folytatjuk. Legutóbb ezüstérmes lett a TAC az MB2-ben, és nagy örömmel vették át a lányok az érmeket. Akkor még senki nem gondolta, hogy nyár végén már múlt időben beszélhetünk a csapatról. Mert nyáron sok minden történt, de a legfontosabb az, hogy a TAC nem indítja női csapatát az MB2-ben. A hírre sokan felkapták fejüket. Igaz, hogy az együttesben többen nem a legfiatalabbak voltak, de hétről hétre vitézkedve állták a sarat a másodosztályban, és 2-szer is ezüstérmet szereztek. A szurkolók is szerették a csapatot, sokan jártak ki a meccsekre. A bajnokság után aztán a szakosztály vezetése, biztos nem volt könnyű, úgy döntött, inkább a megyei bajnokság a fiatalokkal. A döntésről, a továbbiakról beszélgettünk az egyik edzés előtt. Sokszerűen érte a közönséget a hír, hogy megszűnik a női MB2-es csapat a TAC-nál. Igen, számunkra se jó eső érzés, azonban ez egy hosszabb folyamat, amiről néhány gondolatot szeretnék mondani. 4 évvel ezelőtt született az akkori szakosztályvezetés által egy olyan döntés, hogy legyen a szakosztályban MB2-es újra MB2-es női felnőtt csapat, ami úgy gondolom nagyon jó döntés volt, mivel összeállt egy jó társaság, főleg idősebb, rutinosabb játékosokból, kiegészülve nagyon tehetséges fiatal junior játékosokkal, és így ennek úgy gondolom volt értelme, nem beszélve arról, hogy az eredmények is jöttek. Csányi Gábor edző vezetésével 2. negyedik és 2. második hely született az elmúlt években. Emellett természetesen fontos szempont, hogy az anyagi háttér is biztosított volt éves szinten. 10-12 millió forintot tudott a klub a felnőtt női kézlabdára fordítani. Emellett azonban egy nagyon fontos szempont elmaradt, mégpedig az, hogy a felnőtt csapat mögött nem volt meg a megfelelő hátország, az utánpótlás. Mi 3 éve kezdtük el az utánpótlás képzést a szakosztályban, ami azt jelenti, hogy összesen 7-8 év alatt minden korosztályban, tehát 8 évesektől kezdve U8, U9, U10, lányoknál U11, U13, valamint serdülő és junior korosztállyal bezárólag. Minden korosztályban meg kell lennie a megfelelő számú játékosnak, tehát egy csapatnak, ahhoz, hogy később minden évben ki tudja termelni idézőjelbe azokat az ügyes játékosokat a felnőtt csapat számára, ami által biztosítható, fenntartható az MB2-es felnőtt csapat. Emellett... Akkor ez a döntés most inkább gazdasági, inkább szakmai jogból született? Hát mindkettő, de főleg szakmai jogból gyakorlatilag azt látni kell, hogy az elmúlt időszakban, tehát az elmúlt csapatból gyakorlatilag 3-4 játékos maradt. Amúgy is 10 felnőtt korú játékosból állt a csapat, kiegészülve junior játékosokkal, tehát ketten abba hagyták a játékot, ketten munkahely miatt nem tudták vállalni a következő idényt. Egy játékosunk babát vár, az örömteli, úgyhogy gyakorlatilag 3-4 játékos maradt szinte, akikkel nem tudtuk azt megcélozni, nem is célozhattuk meg, hogy újra MB2-ben induljunk. Emellett ugye a fiatalokat, a juniorkorú játékosokat, akik közül jó néhányan még a juniorban is fiatalok, tehát azt nem vállaltuk fel, és nem is vállalhattuk fel, hogy őket viszont egy MB2-es bajnokságban elindítsuk. Emellett nem beszélve arról, hogy még egy plusz egy utánpótlás csapatot is, junior csapatot emellett még el kellett volna indítani. Tehát az utánpótlás képzésben nem tartunk még ott, hogy minden korosztályban meglegyenek a csapatok. Most a megyei bajnokságban van-e kötelezően indítandó csapat még?
Nem. Tehát a megyei első osztályban mellett nem kötelező utánpótlás csapatot indítani, nekünk azonban össze fog állni egy serdülő csapatunk, akiket szeretnénk szintén a megyei bajnokságban elindítani, hogy fejlődjenek, és minél hamarabb tudjanak lépni a következő korosztályban. Van amilyen lehetőség a többi korosztálynak indulni valamilyen bajnokságba, vagy valamilyen rendszeres küzdelem sorozatba? Természetesen nem csak az a lényeg, hogy meglegyenek a megfelelő korosztályban a csapatok, hanem őket versenyeztetni és fent is kell tartani. Ugye ez azért az utóbbi években ez szerencsés, mivel a Magyar Kézilabda Szövetség ugye biztosítja a cégektől a társasági adó révén, hogy erre tudjunk pénzt fordítani. Úgyhogy csapataink az országos gyermekbajnokságban indulnak főleg, régiós bajnokságban, kupákban indulnak, úgyhogy amellett, hogy ugye a programunkban, az utánpótlás programban nem csak az a célunk, hogy meglegyen a megfelelő csapatlétszám, hanem az, hogy a minőségi munka folyjon, hiszen enélkül elképzelhetetlen az, hogy később a játékosaink odaérnek felnőtt szinten. Tehát most egy darabig mondjuk úgy, hogy komoly színvonal nélkül marad a női kézilabda. Mikorra várható, hogy lesz megint olyan csapat, aki MB2-ben is képes labdába rugni? Természetesen azon dolgozunk, és mi is azt szeretnénk, azért dolgozunk, azért szeretjük, azért dolgozunk a tatai kézlabdáért, hogy minél magasabb szakmai munka folyjon, minél magasabb osztályba játszunk. Tehát keressük a lehetőségeit amellett, hogy mi tesszük a dolgunkat, csináljuk a programunkat, ami egyébként a kézlabdában gyakorlat a mai világban, hogy más egyesületekkel, szakosztályokkal való együttműködést keressük. Például, ami a fiúknál nagyon jól működik, a Grundfos Tatabányában van egy nagyon jó kapcsolatunk, egy megállapodásunk. A női vonalon is szeretnénk ezt kihasználni, magasabb osztályú kézlabda csapattal felvenni a kapcsolatot, ahol sok a játékos és játék lehetőséget remélve, esetleg nálunk kettős játék igazolással tudnak játszani. Úgyhogy úgy gondolom, reálisan 2-3 éven belül lehet arra esély, hogy esetleg ismét MB2-ben játszunk. Most már csak egy csapatra kell igazából figyelni megye első osztályban. Ez a létszám, aki itt van, ez a végső, vagy vannak még hiányzók? Hát vannak hiányzók. A felkészülés során voltak olyan edzések, ahol olyan 20 körüli létszámmal voltunk, aminek nagyon örülök, és még jelentkeznek újak is, úgyhogy jobban nálunk, mint gondoltam volna. Nagyon fiatal csapat lesz ez, az átlag életkor 16-17 év? Hát ha azt vesszük, hogy a tavalyi junior csapatomból a legidősebb 18 éves jelenleg, akkor igen, viszont jöttek hál' Istennek néhányan idősebb játékosok is, van egy 4-5-40 körüli, így azért az életkort följebb, tehát az átlagot ők jóval följebb viszik, de így is szerintem, hogyha egész csapatra levetítjük, akkor 20 alatt lesz így is bőven az átlag életkor. Milyen felkészülés van a lányok mögött, illetve mi várható még a bajnoki rajtig? Augusztus elején kezdtük a felkészülést, egy hétig alapoztunk, akkor labda nélkül, utána a fiatal társasággal, akikkel már dolgoztam együtt, jó hagyományhoz méltóan egy hetes edzőtáboron vettünk részt itt Tatán, de az bentlakásos edzőtábor volt, reggel egy kis futással, kerékpározással, délelőtt egy kondi edzéssel, délután egy technikai, taktikai edzéssel. Nagyon sikeres volt ez az edzőtábor, nagyon elfáradtak, de nagyon szépen dolgoztak, úgyhogy úgy gondolom, hogy van értelme ennek. És hát azóta meg inkább már a labdás edzések dominálnak. Így most változik-e valamit a taktikai repertoár, hogy nem MB2 junior, hanem megyebajnokság? Hát én szeretném, hogyha fejlődnénk a tavalyihoz képest. Egy picit az idősebbek szint hoznak a játékunkba, az ő rutinjuk az szerintem el fog kelleni a csapatnak. A többiek viszont kondiba egyre jobbak, meg hát taktikailag is alakulunk. Mit lehet várni a megyei bajnokságtól? Úgy hallottam, hogy 6 csapat játszik egész sokat. Így van, most néztük, most beszéltük meg, hogy néz ki majd a szezon. Ugye a 6 csapat az azt jelenti, hogy magunkkal nem játszunk, tehát 5 meccs egy kör.
Ősszel is lesz egy oda-visszavágó, valószínűnek tartom tavasszal ugyanígy, akkor ez 20 meccset jelent a szezonba. Ez elegendő, megfelelő, úgy gondolom így. Tehát 4-szer játszunk mindenkivel igazából. Nem ismerem annyira megye bajnokságban szereplő csapatokat. Környét ismerem, ott voltam edző is, meg ővelük játszottunk. Tarján nyert tavaly, úgy tudom, ők akkor nyilván elég erősek lehetnek. A Dorogot onnan ismerjük, hogy MB2-ben játszottunk egymás ellen. Valamilyen szinten úgy hallottam, hogy ott az idősebb játékosok fogják a megyét játszani, és a fiatal tehetségek kiegészítve az újakkal, ők fogják a MB2-t játszani. Majd meglátjuk, hogy mire lesz elég ez nekünk, de én szeretnék azért minél jobban végezni a bajnokságban. Mikor kezdődik majd a pontvadászat? Szeptember 18-ai hétvégén, nem emlékszem, hogy szombat vagy vasárnap játszok az első meccset. Ha valakinek ismernie kell a saját csapatát, a technikai vezető, hiszen mindent kell tudni. Mi a feladata egy ilyen beosztásban valakinek? Hát szinte minden, amivel az edző nem foglalkozik. A játékosok felszerelésétől kezdve az igazolások, a edzőmérkőzések leszervezése, a fordulókban lévő, tehát a mindenkori meccseknek az időpontjainak a leszervezése az ellenfél csapatával, egyeztetés a szövetséggel, másik csapatokkal. Szinte minden, ami nem edzői feladat. A terem rendbetétele, a terem megléte, az eredményjelző működése, szinte minden, amit egy mindenes csinál az. Tegnap, amikor itt voltunk edzés végén, akkor éppen a bajnoki menetet próbálták egyeztetni. Mennyire könnyű ilyenkor a csapatokkal megegyezni? Hát azért mindenhol rutinos emberek vannak, mert általában jó, könnyen meg tudunk egyezni. Mindenki úgy áll hozzá, hogy tehát korlátozottak a lehetőségeink, nekünk is csak ebbe a csarnokba tudunk játszani, tehát meg kell tudni érteni a többieknek is, hogyha máskor nincs szabad terem, akkor tudunk csak játszani, amikor éppen biztosítják számunkra ezt. Valamivel könnyebb lett a feladat most, hogy MB2 helyett csak megyeibe kell játszani? Nem, sajnos semmivel sem. Ugyanannyi feladattal járnak, tehát egy csapat ellátása szinte ugyanannyi, sőt, most, hogy a fél csapat ugye elment, újakat kell igazolni helyettük, őket fel kell szerelni. Tehát ez egy kicsit nehezebb feladat most, mint egy bejáratott csapattal, csak pótolni a hiányosságokat, vagy esetleg ami elszakadt, azt kicserélni, mint új emberek, új méretek, mindenből újat kell szereznünk. Mennyi idő alatt lehet beletanulni egy ilyenbe, mert gondolom erre azért félig meddig születni is kell. Hát nem tudom, hogy most már lassan 3. évvel csinálom, de még mindig nem tudok mindent. Majd ha egyszer eljutok oda, hogy most már azt mondom, hogy mindent fogok tudni, akkor jelentkezem és majd szólok, hogy akkor ennyi kellett hozzá. Nem tudom. Tehát mindig fejlődik, mindig van valami változás, minden évben van valami új szabályváltozás, amit meg kell velük osztani. Minden évben vannak új játékosok. Remélem minden évben, most nem is minden évben, de hamarosan változik a csarnokunk is, akkor ott is kell majd mit tanulni. Tehát mindig van tanulni. A technikai vezető mindig tanul. Még nincs végleges program, de valószínű, hogy vasárnap délutánonként játszik majd a csapat. Igyekszünk nyomot követni a szereplésüket, és bízunk benne, hogy a szakosztályvezető által említett úton haladva 2-3 év múlva ismét lesz MB2-es együttese a városnak. A labdarúgó Magyar Kupa megyei selejtezőjének a 3. fordulóbeli meccseit játszották múlt hét szerdáján. A TAC hazai pályán fogadta az Esztergom csapatát. A bajnokságban a hazaiak veretlenek, míg a vendégek nyeretlenek 3 forduló alapján. A kupában a TAC a Vértes Szőlőst, az Esztergom a Gyermelyt búcsúztatta. Az elmúlt évben a bajnokságban a tataiak idegenben győztek, míg hazai pályán tavasszal 3-1-re kikaptak. Most mindenki biztos sikert várt a TAC-tól, akik úgy gondolták, nem is csalódtak. A hazaiak Valakovics kapus kivételével a megszokott összeállításban kezdtek. Nagymatagon indult a mérkőzés, az első említésemét eseményre 8 percet vártunk, de ez is csak egy esztergomi szöglet volt. A 10. percben tatai szögletet követően egy védőről pattant éppen csak kapu mellé a labda. Aztán jöttek sorra a hazai helyzetek. Jobboldali bedobás után Rába fejeletett teljesen egyedül, de középen a kapus kezébe landolt a labda. Szűcs ellen szabálytalankodtak a védők a bal oldalon, a 16-os vonal előtt. A szabadrugást Rába gurította le Csapónak, akinek lövésébe Szűcs beletette a lábát, és alig ment kapu fölé. Korcsok cselezgetett a bal oldalon, a 16-oson belül beadta, a kapus Szűcs elé paskolta, aki le is kezelhette,
de fölé emelt. A 28. perc hozta meg az első gólt, a bal oldalról ívelt labdát, erőst megelőzve Szűcs fejelte be. Ismét Szűcs volt a főszereplő, remek beadásával, Rába a védő szorításában együtt lőtt, de Erdős a helyén volt. A 31. percben teljesen váratlanul egyenlített az Esztergom. A tatai térfél közepén kapott labdát Szakó, és vagy 25 méterről rálőtte. Remekül találta el, mert Valakovics hiába nyújtózkodott, a labda a jobb felső sarokba kötött ki. Csapó ívelt előre egy szabadrugást a 16-oson belőle, a labda több védőt is érintett, majd Rába 8 méterről a kapu jobb oldalába lőtt. 2-1. A félidő végére is maradt még találat. Rába Szűcstől kapott labdát, egy csellel lövőhelyzetbe került, és kicsit balról a hosszú sarokba lőtte a TAC harmadik gólját, ezzel zárult a félidő, tehát 3-1. Második játékrésze kicsit hitehagyottan jöttek ki a vendégek. 61. percben Szűcs szabadon mehetett a jobb oldalon, Erős kifutott elé, külsővel előtte a tatai csatára kapus mellett, de kicsivel a kapu mellett is. A 70. percben ismét Szűcs került helyzetbe, miután megharcolt a labdáért. A védők csak szabálytalanul tudták szerelni, és mivel a 16-oson belül volt, a játékvezető a 11-es pontra mutatott. Rába állt oda, és az elmozduló Erős helyére középen találta a hálóba. Tóta jobb oldalról, az oldalvonal mellől a kintálló kapus fölött lőtte a TAC 5. gólját, vagy 35 méterről. A vége felé közeledve megadta magát az Esztergom, potyogtak a gólok. Szűcs a védő hibáját kihasználva szerzett labdát. A lövése először kipattant az eleje vetődő kapusról, de másodjára biztosan lőtt a hálóba. Egy szabadrugás szállt a vendégek 16-osán belőle, ahol Purgel teljes magányában állva szép fejes góllal zárta le a meccset a 87. percben. Teljesen megérdemelten, még ilyen arányban is győzött a TAC. Az összeállításból és a hozzáállásból úgy láttam, hogy nem veszitek félvállal ezt a kupát. Nem, feltett célunk, hogy főtáblára, országos főtáblára jussunk. Egy újabb lépést tettünk e felé, azt gondolom, hogy egy kitűnő játékkal, és azt gondolom mellette, hogy egy egész jó kis esztergomi csapatot sikerült legyőznünk. Én azt gondolom, egy kicsit több volt bennük. A vége az nagyon könnyűnek sikerült, persze nem akarom levenni a fiúknak a győzelmet, hogy ilyen könnyedre sikerült a végén, de ehhez nagyon sokat dolgoztak és tettek. És akkor még azt is tegyük hozzá, hogy az első fél időben azért függetlenül attól, hogy 3-1 volt, azért rengeteg eladott labdánk és könnyen elpasszolt labdánk volt. Igen, a középpályánk nem volt a helyzet magaslatán, de aztán ott is összeszedtük magunkat, a cseréink nagyon jól szálltak be, úgyhogy ez mind kellett ahhoz, hogy ma ekkora győzelmet arassunk. És hát az is ritka, hogy téged kispadon ülve lássalak, és most volt a másik félben olyan időszak, amikor nyugodtan ültél. Igen, hát kellenek az ilyen mérkőzések is. Többnyire nem szeretek ülni, szeretem követni az akciót, azt ülve elég nehéz. Ilyen mérkőzés is kell. Nagy menetelésben vagytok. Ez kellett, mert mondjuk azt, hogy a végén edzőmeccs is irányult, kellett egy ilyen meccs a következő fordulóra, illetve ugye lábatlanra mentek. Meglátjuk. Mindenféleképpen jót tesz az önbizalomnak egy ilyen mérkőzés. Meglátjuk, hogy a Korcsok Krisztófernek a lába mennyire súlyos. Ugye a térdét egy kicsit elvitte az összerugásnál a labda. Reméljük, hogy nem lesz komoly, és akkor fog tudni ő is a rendelkezésemre állni, de azt hiszem, hogy ezek a sikerek mind kellenek ahhoz, hogy hétről hétre erősebbek legyünk. Nagyon könnyű lett a vége. Mire számítottatok meccs előtt? Hát ugye úgy jöttek ide, hogy a bajnokságon egy pontot se szereztek. Hát úgy gondoltuk, hogy ez egy nehéz mérkőzés lesz, de hála Jóisten most kijött a lépés, berúgtuk a helyzeteket. Nem úgy volt, mint a bajnokságban, hogy 2-0-ról az ellenfél fel tudott állni. Most az első fél időben hála Jóistennek tudtunk 3-at rúgni, és ebben már nem tudtak visszajönni a mérkőzésbe. Neked ugye meg volt a 3 gól, emellett azért volt kiadott helyzet, és azt könnyen akartad elrugni, vagy ma olyan közel volt a kapus, hogy nem tudtál hozzáállni? Hát az utolsó előtt közel volt a kapus, el akartam át a pöccinteni, hát a többit meg ugye nem koncentráltam oda. 11-est azt eldöntötted, hogy középre lövöd? Eldöntöttem, az előzőt is odarúgtam, ezt is odarúgtam, eldöntöttem már magamban, mikor letettem a labdát. Általában előre eldöntöd mindig, hogy hova rugod? Előre. Az első döntés a jó. Igen, mindig azt mondják, hogy az a legjobb. Mi lesz hétvégén? Ez a meccs bennetek lesz még a lábatlan ellen, vagy egy kis edzőmeccs volt? Hát
ezt föl lehet fogni egy edzésnek, lábatlan, hogy csak is győzni megyünk a 3 pontért. A hétvégén a bajnokságban vasárnap délután lábatlanban játszott a Tatai együttes, és 2-2-es döntetlent ért el. 0-2-ről a 81 és a 80. percben szerzett góllal mentett pontot a csapat. Vasárnap délután box ünnep volt Tatán. Egyrészt azért, mert sikerült egy olyan eseményt összehozni, ahol kicsiktől a nagyokig egy helyen lehetett sok mérkőzést látni. Másrészt sikerült olyan helyszínt találni, Magyari Zoltán Művelési Központ színházterme, amely különleges és méltó körülményeket teremtett. Sok munka volt az előkészületekkel, hiszen a színpadra kellett felépíteni a ringet, ami azért nem mindennapos feladatot jelentett a műszaknak. A kezdés aztán minden összeállt, a helyszín és a mérkőzések sora is. Flórián Béla hozzáértése, hallatlan nyugalma és tekintélye valóban színvonalas programot eredményezett. Ennyi idő alatt, egy nap alatt ki lehet pihenni a előtte lévő fáradalmakat? Hát nem igen, mert előtte azért jóval nagyobb igénybevétel van az embernek szervezés szempontjából. Utána már kicsit kevesebb, már csak el kell hordani a dolgokat, meg fel kell dolgozni a megtörtént eseményeket, ez már azért könnyebb. Rengeteg szervező munkával jár, végül is bejött az, ami az előzetes várakozás volt? Hát a tervnek megfelelően, sőt inkább úgy mondom, hogy túl lett méretezve, mert a vártnál több versenyző jött el, nem csak a régióból, hanem a régión kívüliekből. Ugye 2 fontosabb esemény lett volna, úgymond ilyen tehát bemutató mérkőzések, illetve a másik a csapatbajnoki mérkőzés, ami a szlovákiai Galántával mértük vissza tudásunkat, a mi régiónk, tehát a közép-dunántúli régió. Aztán ezt még a észak-komárnóiak is meghallották, úgyhogy még ők is bejelentkeztek, hogy hát ők is hadd jöjjenek. És akkor így volt Kőszeg, Budapest és még egy csomó ilyen egyesület, hogy annyian lettünk, a végén 23 pár mérkőzött a tegnapest folyamán, plusz még a 2 profi mérkőzés. Ilyenkor nincs szív az embernek nemet mondani? Hát nem, mert végülis itt az volt a cél, hogy minél több gyerek tudjon boxolni, meg kipróbálják egymást, és hogy annak az volt még a lényege, hogy most jönnek a magyar bajnokságok, és ugye a serdülők lesznek először szeptemberben, októberben a juniorok, aztán az ifik. Most minden korosztálynak nagyon fontos ilyen felmérő mérkőzések, események, hogy ki milyen szinten tart. Elnézve a szép sorokat, számomra meglepően nagy volt az érdeklődés, de lehet, hogy csak számomra. Hát én is úgy gondoltam, hogy ez lehet, hogy nagy lesz ez a színházterem, hogy a 300 néző fér be, és bizony az elejével ott meg kellett kérni a boxolós srácokat, hogy menjenek ki, mert a nézők nem fértek be. Tehát tényleg nagy érdeklődés volt, ugye minden évben rendeztünk itt versenyeket, tavaly kimaradt, és itt úgy látszik azért nagy érdeklődés kíséri a városba az ököldiukat. Nyilván azért is, mert eredményünk is van, meg hát elég sokan is járnak ide hozzánk. Csapatbajnokságon hazai győzelem született, ez várható volt, vagy várható volt, hogy ilyen szoros lesz? Hát várható volt, sőt a galántaiak az utánpótlásban nagyon jók. Tehát őnekik is van Európa-bajnoki, serdülők és ifjúsági érmesük, plusz még ott ugye volt 2 felnőtt versenyzőjük, akik nagyon jó szinten boxoltak, úgyhogy ez nekünk most ez nagyon kedvező volt ez a 10-9-es, és mind a régi nagy CB időkben ez úgy dőlt el, hogy tényleg az utolsó párnál, aki nyer, és a 2 menetig úgy nézett ki, hogy elveszítjük a meccset, és akkor a mi gyerekünk kerekedett itt fölül, és óriási csatában megnyert ezt a mérkőzést, és így nyertünk 10-9-re. Annak idején óriási népszerűségnek örventek ezek a CB meccsek, nagyon benne van a sűrűjébe. Vissza lehetne ezeket hozni, vagy lenne értelme? Van már annyi boxoló? Hát ennek lenne értelme, mert igazából ugye jó szeretik az emberek a dökölvíjást. Azért egy személyhez, vagy több személyhez jönnek ki, és azt akarják megnézni tényleg, akihez kicsit kötődnek, akár rokoni, akár baráti ágon, és ennek lenne igazából értelme, hogy nem itt ilyen többnapos versenyeket, hanem egy-egy ilyen 2-3 órás versenyeket, ahol tényleg a saját gyerekeinkért, saját színeinkért, városunkért tudnánk boxolni, vagy szorítani, és ez adná meg akkor az értelmét. Egy régió össze tudna állítani egy ilyen 10-12 súlycsoportos csapatot?
Hát jelen pillanatban most ez az év, ez ilyen próbálkozás, tehát ugye van itt 4 régió, és most így mérkőzünk egymás között is. Hát eddig a régió most ez volt talán a második győzelmünk, hát bizony 3-4-szer kikaptunk, mert a többi régió most jelenleg jobb nálunk. De ugyanilyen szoros eredmények voltak, hogy ott is 1-2 pont különbséggel szenvedtünk vereséget, mint ahogy 1-2 pont előnnyel nyertünk is. Ugye itt volt 2 profi meccs is. Ez mitől függ, hogy össze lehet-e hozni ilyen profi meccseket? Ez egy kicsit nehezebb összehozni, mert ugye ezek már pénzdíjasok már a versenyzők, illetve a promóter részére. Hát mivel én a profi világban azért benne vannak, a kapcsolataim azért megvannak, így azért szívesen eljönnek ide hozzám, és lebarterozzuk úgymond a dolgot. Tehát én adom az eszközöket, ő hozza a versenyzőket, és így tudunk megrendezni egy vagy 2-3 profi mérkőzést, és így összevegyítve ugye az amatőrökkel. És ez jó a közönségnek, és meg látja azért a különbséget, meg az amatőröknek is, hogy hát innen merre lehet menni, vagy hogy is működik ez igazából. És hogy sokan szeretik az ökölvívást, mi sem bizonyítja jobban, mint az, hogy jószerével szűknek bizonyult a színházterem nézőtere. Ahogy hallottuk, sikeresnek ítélte meg a főszervező, amit egyébként a résztvevők és a nézők is megerősítettek. Jól vizsgázott a művelési központ is. Az újdonsült Európa-bajnoki bronzérmes Kecskeméti Roland nem lépett szorítóba vasárnap, mivel nem volt ellenfele, így őt edzésen kértük egy interjúra. Az előbb mi volt a feladat, amit láthattak a nézők? Hát a box szerint gyakorlás. Hányszor jársz most edzésre? Heti 3-szor. De hogyha készülünk versenyre, akkor minden nap. És mennyit edzel ilyenkor? 2 órát. Gratulálok a bronzéremhez, hallottam, hogy EB bronzérmet nyertél. Milyen volt az Európa-bajnokság? Hát elsőnek is úgy kezdődött, hogy edzőtáborban voltunk 3 hétig, utána mentünk ki Zágrába. Hát jó sorsolást kaptam, Dánnal kezdtem. Hány meccset kellett vívni? 2. Az első az nehéz volt? Első az könnyű volt, a orosszal volt nehéz. Az elsőt azt simán nyerted? Igen. És a döntő az mennyire volt nehéz? Miért volt nehéz? Hát kontrás volt, hogy mentem előre, ő beleütött. De hát azért ügyes volt, én is. Beleadtam mindent. Mennyire kaptál ki, tudod? Nem. Érezted, hogy kevés lesz az, amit csináltál, hogy ő jobb volt? Hát éreztem, igen. De azért örülsz a 3. helynek? Persze. Egy kis önbizalom kellett ahhoz, hogy 3. is legyél? Hát úgy, hogy megvertem a Dánt, így már 3. lettem, így már volt önbizalom, hogy orosszal boxolok, és fölmenjek a ringbe. És azóta többet dolgozol? Könnyebben megy a munka? Hát nehezebben dolgozok, mivel fejlesztem magam, még jobb legyek. Mibe kell fejlődni? Erőbe vagy a lábmunkába? Hát nem is tudom. Mindenben? Igen. Mi lesz a következő versenyed? Magyar bajnokság, szeptember 21-én. Egy újabb edzőmérkőzést játszik a TAC NB1-b-s férfi kézilabda csapata az Ötvös Csarnokban. Az ellenfél az osztálytárs Szese Győr együttese, akivel majd a őszi szezon utolsó fordulójában, december 17-én itthon találkoznak, de hát most még különösebben nincs mit félniük. Mindenképpen a mezőny elejére várják a győri együttest, valamint a Vecsés és a Dabas még az, akit úgy számolnak, hogy harcban lehet a feljutásért. De egyébként nagyon erős a NB1-b és mezőny itt a nyugati csoportban. Szeptember 10-én kezdődik a bajnokság, és majd december 17-én zárul, tehát elég nagy menet lesz. Belepiszkáltak a védők, nem sikerült erővel meglőni, így most támadhatnak megint a vendégek. Ódi Pongrác
még mielőtt a beállást játékba hozhatták volna. Megfogta a támadást. Közben Sibalin edző itt a támadást elemzi, hogy mi volt az előbbiben rossz. Miközben a győriek húzogatják a fal előtt a labdát. Nagyon jó mozog a védőfal. Az átlövés viszont a hosszú felsőbe. Kicsit későn eszméltek a védők. Most Hódi Pongrász marad benn, de csak addig, amíg itt megtörtént a taktikai megbeszélés a kispadon. Aztán Kisék Bence már bent a irányítóba. A jobb szélen Jancsó Nándor, mellette Szám Ferenc. Aztán Kanyó Bence. És Kanyó Ádám a szélén. Harmadik Kanyó fivér eltávozott a csapatból, ő megpróbál másút szerencsét próbálni. Majdnem jó volt, csak közben belépett a szélső, így nem jutott el a labda a megfelelő helyre. 8. perc, 3-1-re vezetnek a vendégek. Egy rossz átadást fülelt le Kanyó Balázs. Nem sikerült a gyors támadás, és mehet a visszacsere. Szalcinger és Hódi Pongrász is le. Csaló és Kiségbe. Azért kellenek az edzőmeccsek, hiszen 3-4 játékost beépíteni, az nem kis feladat, és mindenképpen jó, hogyha jó ellenfelek ellen lehet gyakorolni. Hát ez igaz volt a múltkor is az Érsekújvár ellen, és igaz most, amikor a Eto ellen. Jó zárt a szélső oldalon a védekező játékos, Kanyó Ádám. Szabad dobással jöhetnek a vendégek. Középen a két magas emberünk, egyébként nem valami magas a TAC csapata. Ezt majd biztos gyorsasággal kell pótolni és rengeteg mozgással. Bár középen azért a két magas Szalcinger és Hódi Pongrász azért az jó. Passzívet reklamálnak, passzív nincs, de fölé lövés van. Marad a 3-1 a 10. perc kezdetén. Elég régen nem dobtunk már gólt, illetve hát a győriek sem jeleskedtek a gólszerzésben. Mind a két csapat nagyon keményen védekezik, és hát idény elején még azért a figurák sem működnek tökéletesen. Benne a pályán is megy a duma azért. Mindenki irányítja a másikat, mit hova kell dobni, hova kell állni. Ez jó volt, de jó volt a vendégkapus is. A labda földön volt, mutatja a játékvezető, így nyúlt hozzá a vendégvédő, így marad a TAC-nál a labda. Jó volt a lövés, de jól védett a vendégkapus, közel 2 méter magas. Így fölül nehéz gól dobni neki, de úgy tűnik, hogy lent is hosszú kezeivel, hosszú lábaival jól zárja a szögeket. Nincs bejátszás, de marad a labda még mindig a TAC-nál. Egy kis nyakfogás, de hát ez nem volt nehéz. Legalább 2 fejkülönbség van a két játékos között. Szalcinger, Csaló. Ezt el lehetett volna lőni nyugodtan. Megvan a győri gól. 11. perc. Egyelőre nincs időkérés, előbb-utóbb Sibalin edző biztos, hogy
fog időt kérni, mert lesz mit mondani. Nálunk látszanak inkább, hogy a figurák még nem mennek, jobban meg kell ismerni egymást a játékosoknak. Nem sikerült végigvinni a húzást. Középen Csalló irányít. Kisék most a bal oldalon. Kanyó Ádám. Szóval Szám labdáját nem tudta megjátszani. Csalló, így csak szabaddobás. Van arra védőket. Most lehet elvégezni a szabaddobást. Szám. Egy átlövés kellene, de hát ahhoz kicsik vagyunk, és egy láb. Nem sikerül bejátszani a beállóba. Kanyó Balázs csak őrlődik ott a nagy emberek között. Megint labdát szereznek a vendégek, és már rohannak is. A félidőben 12-5-re vezettek a vendégek, most pedig 20-15, akkor tehát belül vagyunk az utolsó 3 percen. Sokkal gyorsabbak és energikusabbak voltak végig a vendégek, és hát jobban jöttek a figurák is náluk. Ahogy az elején is elmondtam, a TAC csapatánál még látszik, hogy nincs meg a kellő összhang. Egyelőre beállóba is szűken vagyunk, hiszen Kanyó Balázs sérülés miatt elég hamar kiszállt a játékból, azóta Hódi Pongrácz játszik beállóst, és azért ez még nem megy úgy, mint Kanyóval. Így hát beállóból nem is nagyon voltunk eredményesek, és sokáig átlövésből is csak kerestük a lehetőségeket. Nem nagyon jutottunk lövéshez. Ez a 6-7 gól általában megvolt a két csapat között. Most a végére az Etónál is a cserék játszanak, főleg sokkal hosszabb az ő cseresaruk. Számferi ragyogó csellel, illetve Szalcinger volt, bocsánat, Számferi csak örült a gólnak, kiintva a vendég kispad felé, és 20-13-ról, 20-12-ről sikerült 20-16-ra följönni. Második félidőre kapust is cseréltünk. Kisék Máté állt be, és igen, jó teljesítmény nyújtott, persze Vargára se volt panasz. Szokásos lehetőség kimaradt Hódi Pongrácztól, de 7 méteres belülvédekezés miatt Kanyó Ádám próbálta meglőni, de jött az utasítás, hogy Nándi lövi, ő pedig Jancsó Nándor, aki gyakorlatilag majdnem végpályán volt támadásba, ezúttal a 7-est is belövi. Így 20-17-re egész közel került egymáshoz a két csapat. Jó volt a hajrá, oda figyeltünk a végére, vagy lehet, hogy az Eto egy kicsit leült a biztos vezetés tudatába. De hát egy edzőmeccsnek sokféle szerepe lehet egy-egy csapat életében. Nyilván itt is mind a két edzőnek megvolt az elképzelése, hogy mire jó ez a mai meccs. Az Etóba szerintem minden játékos pályára lépett. 19-en voltak, ahogy megszámoltam itt kispaddal mindennel együtt. Gyakorlatilag utolsó pár másodperc, még egy gól a végére, és lehet, hogy még egy ellentámadás belefér. Nagyon gyorsan be kell fejezni, hiszen 5 másodperc van hátra, ez már nem sikerül, és ez sem a vége, tehát 12-5-ös győri félidőbeli vezetés után Etósz és a TAC 21-17, jöhet egy újabb edzői meccs csütörtökön, a TAC az Alba Régiát fogadja.